Sziasztok! Most 1026 éves Magyarország, és ennek az ünneplésére egy nagyon látványos műsort kaptunk. Nem tudom, ti minden egyes látványelemet felfedeztetek a programban? Tarts velem, és nézzük meg művész szemmel, hogy milyen is volt a tegnapi műsor. Az ezévi műsor nagyon rendhagyóra sikeredett, mivel hogy eddig leginkább csak a tűzijátékról szólt, most viszont egy tűzijáték, drónshow és fényfestés kombót kaptunk egybe, és ezt a műsort szeretném nektek úgy bemutatni, hogy megnézzük azt, hogy milyen jelképek voltak benne, milyen festmények tűntek fel benne, szépen sorba vesszük azt, hogy mik voltak így a különböző látványelemek, és megnézzük azt, hogy milyen fontosabb történelmi pillanatokat mutat be nekünk ez az egész műsor. Egyébként én magam is utólag vettem észre így a második újranézésnél, illetve a különböző Facebook posztoknál azt, hogy mégis mik voltak még a műsorban, és emiatt is gondoltam azt, hogy ez nagyon izgalmas, mivel hogy a hivatalos műsorban például, hát ezt egy kicsit negatívumként tudom elmondani, hogy a háttérben lévő fényfestés nem látszódott annyira jól, így a jó felbontású felvételen se, de ennek ellenére is meg tudtam ezt a műsort csinálni, és reményeim szerint titeket is érdekelni fog. Maga a műsor a kékfestett parlamenttel kezdődik, a tűz és a víz szimbólumai állandóan vissza fognak térni ugye ebbe az egész műsorban. A víz az egyértelműen a Duna, illetve hát az élet jelképe itt hazánkban. Egyébként hát nem is csoda, hogy megjelenítik, mivel hogy azért már az ókorai Rómában is minket ugye a vízvárosaként tartottak számon, ugye Budapestet akvinkumként, illetve a tűz szimbóluma is nagyon fontos, hiszen meg annyiszor felperzselték az egész földet, megölték a népet, lerombolták a műemlékeinket, például nem tudom, tudtátok el, de csak a budai várat 3-szor rombolták teljesen a földig, és mindig újjáépült ugye az adott kor szellemében. Ugye ebből a kék színfestésből előttünk felépül egy turulmadár, ami egy kardot tart a kezében, ugye ez egy ősi szimbólumunk. Eközben a fényfestés át fog váltani nekünk egy ilyen tüskeszerű képre. Ez nekem abszolút a fehér lófiás mondavilágra, ugye ez a csillagosvény, magyar mondavilág jelképeire vezet vissza. Eközben a drónok ugye átalakulnak nekünk, ekkor megjelenik a lovasíjász formája, aminek így a lábai ugye mozgást imitálnak, szóval abszolút egy izgalmas látvány volt. Ezután a drónok átalakultak egy hatalmas nagy nyíllá, ami éppen becsapódik, ugye mint tudjuk a magyarok nyilai ments meg uram minket. Ez egy nagyon-nagyon régi mondás a magyarokról, szóval abszolút helye volt a dicső pillanatainknak a megörökítésében ennek a momentumnak is. Ezután a parlamentnek a falára megjelenik kivetítve a fehér, hát szerintem fehér lovak lehetnek, mert ugye azt könnyű így ábrázolni ezzel a kékes-fehér színnel, amik éppen vágtáznak végig az épületen, mindenféle szilai jelleggel. Én elsőre azt gondoltam, hogy ez a magyar lóversenyt ábrázolja, ami ugye nálunk eléggé nagy hagyománya volt az 1800-as évek közepén, ha jól emlékszem, de az időrendiség miatt ez sajnos nem állta meg a helyét, viszont ugye annak idején a honfoglaláskorban a szilai lovak azok a nomád életmódot szimbolizálták, illetve a szabadság és a harcnak a jelképe volt, szóval ez egy ilyen igazán erős ősi mondai jelképünk a szilaj vadló gyakorlatilag, és ezért is került bele ebbe az egész műsorba. Ezután megjelenik egy vezérnek az arcképe, szerintem ő álmos vezér lehetett egyébként, de nem vagyok benne biztos, mivel hogy ugye nem tudhatjuk minden egyes képünk, ami ugye az ősi vezéreinkről szól, az utólag lett megfestve, ezért hát asszociálni tudunk, hogy körülbelül kire gondolhattak, de hát ez van. A vezér arcképe mögött pedig a parlamentre rávetítve a feszti körkép látható. A drónok ebben a pillanatban kettős keresztet formáznak, ugye
ez az ősi vallásunknak a felvételének a momentuma. A háttérben látható, ahogy a Szent Koronás István király ábrázolja a parlament épülete, és ebben a pillanatban megfogják a drónok, és átalakulnak egy hatalmas, nagy, mozgó koronává, ami még színes is ráadásul. A háttérben pedig, ahogy ez a korona kirajzolódik, gyönyörűen aranyra van festve, ami akár az aranykort is ábrázolhatja ebben a felfogásban. A következő jelenetben szerintem az Anjou-ház van megjelenítve. Itt viszont volt egy kis kihagyás, amiben nem láttam az előzőeket, valószínűleg ott lehettek benne az Árpád-házi királyok, illetve ugye az ő lobogójuk, szimbólumaik, de, mint mondtam, nem mindent látunk ugye a felvételen sajnos. Az épületre ezután egy gyönyörű szép gótikus katedrálist vetítenek ki. Egyébként magába ebbe a gótikus vonulatba épült meg a parlament is, amire éppen kivetítik, szóval hát egy gótika a gótikán jellegű látképet látunk most. A következő képen egy Benczúr Gyula festményt láthatunk, ez azt az eseményt jeleníti meg, ahol az örökös nélkül maradt István királyunk felajánlja a koronát Szűz Máriának, annak reményében, hogy óvni fogja ugye a népet a továbbiakban, és egyébként ezért is hívnak minket Mária országának. A következőekben a magyar népnek a zűrzavaros korszaka következik, ugye tűzzel, fegyverekkel. Ezután láthatjuk Székely Bertalannak a festményét, az Egri nők címmel. Ez nem volt más, mint 1552-ben, amikor egy gyakorlatilag hatalmas nagy török had ellen egy sokkal-sokkal kisebb várvédő egység győzelmet aratott. Majd ugyanezt a festményt kivetítették a parlament épületére, körülötte ugye szintén ezekkel a gótikus elemekkel, mint mondjuk a rózsaablakokkal, amik tökéletesen látszódnak ugye így körbe. Szintén egy látelemmel bővítve ezt a műsort. És itt meg is érkeztünk a következő részig, ahol is egy vasutat látunk végigúszni az épületeken. Na már most itt felmerülhet benned, hogy miért is jelenítik meg ezt a vonatot. Ez azért van, mert annak idején így magyarok nagyon híresek voltunk a vasutainkról. Úgy képzeljétek el, hogy annak idején Bécs és Budapest hiába voltak ugye közigazgatásilag eléggé közel egymáshoz ugye a monarchia révén, mégis kialakult egy ilyen kis verseny közöttük, és ugye mind a kettő egy hatalmas nagy világváros volt, egy virágzott a kultúra, a minden is, de ugye mind a kettőnek az volt az érdeke, hogy mondjuk rajtuk keresztül menjen az áruforgalom, meg bármi. És ennek érdekében mind a két város a saját vasútját elkezdte fejleszteni, építeni, és ezzel addig jutottunk, hogy már egész Európa irigykedett ránk emiatt a hatalmas és fejlett vasútvonal miatt. Mindenki minket szeretett volna megközelíteni, vagy utolérni. Hát, bár savanyú szájízzel mondom, de hát sikerült nekik sajnos. Meg is érkeztünk a magyarság következő fejezetéhez, ez pedig az ipari forradalom volt. Ekkor rengeteg sok minden épült a hazánkban is, gőzhajókat láthattok itt végigfutni ugye az épületek falán, illetve ugye elkezdődtek a nagy beruházások, hidak építése, illetve rengeteg sok olyan épület, ami a mai napig is ugye a Budapest városának a látképét adják. A következőekben pedig a magyar nyomdászatot láthatjuk. 1938. augusztusában itt születik meg a Magyar Nemzet, ez pedig egy politikai jellegű napilap volt, amit ugye Petőfi Sándor indított el. Itt megint ugrunk egy nagyot az időben, eljutunk 1956-ig, ahol is, mint láthatjátok, elhaladó tankokat látunk, hát ugye a harcok hevét, illetve a végén pedig az egész parlament egy hatalmas nagy lyukas zászlóba borul, ami ugye a Rákosi címernek a kivágása után érvényben lévő zászló volt Magyarországon. El is érkeztünk az ünnepségnek a végére, itt volt még egy kis dirdócsüccsat. Ezek után már csak a szózat volt ugye az ünnepi műsornak a része, ez pedig ugye a magyar népnek a második legnévszerűbb himnusza. Itt pedig megosztanám a saját összefoglalómat és konklúziómat. Én úgy gondolom, hogy ez, mint ünnepi műsor, ez sokkal jobban megállta a helyét, mint az, hogyha mondjuk 40 percen keresztül csak durogtattak volna. Isten igazából, ha azt nézzük,
ezzel a fotomontázsos épületfestéssel egy kicsit olyan volt, mint amikor egy ember a születésnapját ünnepli, és mondjuk az elmúlt 17 évének a legjobb pillanatait bemutatják ugye egy kivetítőn, szóval nekem abszolút arra hajazott, és hát ezt a feelinget meg is adta, hogy ténylegesen egy valaminek vagy valakinek a születésnapját ünnepeljük. Ezért is nekem egyébként tetszett. Amit még elmondhatok ezzel kapcsolatban, hogy tetszett még továbbra is az, hogy abszolút politikamentes volt, de a magyar népnek azokat az időit dicsőítette és hozta fel, amik ténylegesen dicsőek voltak, és amikre ténylegesen érdemes emlékezni. Ugye nagyon sok esetben mondjuk az iskolában is, hát a vesztes csatákról tanulunk, megtanuljuk azt, hogy hol vesztettünk, hol volt sikertelenségünk, de nem hangsúlyozzuk ki eléggé, hogy egyébként voltak olyan pillanataink is a történelmünkben, amikre igenis büszkének kell lenni, és úgy gondolom, hogy ennek az egésznek most ténylegesen sikerült ezt a kis ízt megadnia. Köszönöm szépen, hogy velem tartottatok, remélem tetszett ez a kis összefoglalóm és kielemzésem, hogyha úgy gondoljátok, hogy szeretnétek tőlem még további ilyen művészklubos tartalmat látni, akkor mindenképpen iratkozzatok fel, illetve, hogyha valamit kihagytam a videóból, vagy nem láttam jól, mindenképpen lentre írjátok meg, mert nagyon kíváncsi vagyok egyébként a véleményetekre, illetve arra, hogy ti még mit láttatok így az egész műsorból. Én Kriszti voltam, örülök, hogy ma is velem tartottatok, szerbusztok!